Megrekedt élethelyzeteink, visszatérő, ismétlődő életviteli nehézségeink okának megértése könnyebb lehet a természet néhány törvényének átismétlésével. Biztonságos otthonainkban távol a természettől élve hajlamosak volnánk azt gondolni, hogy a biológia törvényei ránk már nem is annyira vonatkoznak, pedig ez nem így van. Áthatja életünket, hétköznapjainkat a biológia, és formálja a tudattalan döntéseinket, formálja tudattalan kommunikációnkat is. Ezek mind életminőségünk kulcskérdései. Azt sem értjük, hogy fordulhat elő, hogy a biológia sokkal inkább támogatja korábban átélt életveszélyes körülmények újra kialakítását, mint sem azon fáradozna, hogy biztonságos kuckót hozzon létre számunkra. A ma embere azt sem érti, hogy egyáltalán mi szükség van az életveszélyek biológiájának ismerésére, mi szükség van az életveszélyek elemzésére, egy olyan életvitel mellett, ahol jóformán az egész életünket le tudjuk élni, biztonságban, különösebb számottevő életveszélyekkel való találkozás nélkül. Azonban a reakcióinkban nem a tegnapi vacsora emléke nyilvánul meg, hanem az életvédő mechanizmusok kialakulásának idején tapasztalt életkörülmények, amikor még nem igazán lehetett egy helyen biztonságosan időzni sokáig, sőt a táplálékszerzés időtartamára különféle életveszélyekkel kellett az élőlényeknek szembenéznie. Ezért érthető okokból szívesebben vállaltak az élőlények olyan életkörülményeket, ahol már ismert, túlélhetőnek bizonyult életveszélyekkel találkozhattak. Ezért aztán, ha valaki talált egy túlélési módot egy életveszélyre, akkor szívesebben vállalta azt az élőhelyet, lakóhelyül magának, ahol ezekkel találkozhatott nap mint nap. Nagyobb valószínűséggel maradt életben hosszabb ideig egy ilyen területen, mint egy olyan élőhelyen, ami ismeretlen vagy túl nem élhető életveszélyeket tartogatott az élőlény számára. Leegyszerűsítve, például, ha valaki túlélt egy kígyómarást vagy egy kígyó támadását, oly módon, hogy fürkészte a talajt a lába alatt, vagy adott esetben egy villásbottal a támadó kígyót a földre szoríthatta, akkor nagyobb eséllyel kerülte el a túl nem élhető életveszélyekkel való találkozást, hogyha újra és újra ilyen veszélyek közepette élt, tehát kígyó lakta élő helyet választott magának. Végtelenül leegyszerűsítve a gondolatot, addig sem ette meg egy medve, amíg egy könnyebben túlélhető életveszély ismétlését választotta. Bizony, ma is ezek a biológiai törvények tehetők felelőssé azért, hogy újra és újra olyan életkörülményeket hozunk létre, amiket már ismerünk még akkor is, ha az kellemetlen számunkra, és egyáltalán nincs ínyünkre. Ezért azt javaslom, éljünk okosan, próbáljuk a biológia segítségével megtalálni a problémáink okát, azért, hogy változtatni tudjunk azokon. Éljünk okosan, éljünk tudatosan, működjünk együtt a tudattalan.